A megyében mintegy 150-en űzik azt a sportágat, amelynek képviselői az elmúlt év végén alakítottak egyesületet. A BMX mellett több extrém sportot, például a sziklamászást, a szörfözést és a rollerezést is kipróbálhatják a vállalkozó kedvű fiatalok. A sajtótájékoztatón Újvári Zoltán elmondta, hogy az egykori Vai Ádám laktanya területén egy 840 négyzetméteres 10 ellenmel rendelkező pályán gyakorolnak, de terveik szerint duplájára bővítik majd a bázisukat. Mivel ez most pillanatnyilag szabad téren van, és az időjárásnak van kitéve, szeretnénk ezt minél hamarabb tető alá tenni, tehát egy olyan zárt csarnokot csinálni, amiben egész évben lehet ezt művelni. Európában három helyen, vagy kettő, vagy három helyen van olyan hely, ahol zárt területen lehet BMX-ezni, és Magyarországon nincs is. Úgyhogy mi szeretnénk ezt elsőként a kezünkbe venni, és irányítani ezt az egészet. Méghozzá magyarországi viszonylatban is, tehát a versenyszervezést is, meg magát ezt az egész komplexumot, ha itt Nyíregyházán meg tudjuk valósítani, akkor mi leszünk az elsők ebben. Ennek komoly, egyébként elég komoly turisztikai vonzata is van, mert a közeli országokból nagyon sok versenyző, rider járna át hozzánk edzeni, versenyezni, úgyhogy van bőven ennek jövője ennek a projektnek. Az egyesület május 20-án pünkösd vasárnap nagyszabású pénzdíjas versenyt rendez Nyíregyházán, ahol több extrém sporták képviselői mutatják majd be tudásukat.